Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A hétvégi szerelmi jóslás. Freitag, péntek. Samstag, szombat. És Sonntag, az pedig vasárnap. Először megtekintjük azt, hogy mi történik pénteken, milyen az energia kisugárzás. Itt látható az idő. Most van annak az ideje, hogy itt kinyíljon egy ablak. Ezek a lehetőségek. Sőt, itt az ablakban megjelenik a virágcsokor. Ez jelenthet egy szép otthont, egy kreatív tevékenységet, vagy egy kellemes meglepetést, egy ajándékot, vagy egy meghívást. Itt a könyv már nyitva van, jelenti a nyitottságot, hogy ő érzelmekkel közeledik, kimutatja az érzelmeit. Amit a könyv még jelenthet, a tudás, a tanulás, egy továbbképzés. Itt megvannak a lehetőségek, egy kreatív tevékenység, és ez a kép jelenthet egy spirituális területet is. Szombat. Itt látható a terülj-terülj asztalkán. Ez lehet egy nyeremény, lehet egy ajándék. Itt ez a férfi utal külföldi kapcsolatokra, de azt is jelentheti, hogy a lelki társad megajándékoz téged, és kosztümöt visel. Tehát változik valami a külsején, változik valami a hozzáállásán, és itt a madarak jelentik a könnyűséget és a kommunikációt. Vagy azt is jelenthetik a képek, hogy lesznek külföldi kapcsolatok, utazás, szép beszélgetések, egy ajándék, vagy egy jó ajánlat. Vasárnap. Látható a szerelem, tehát ez a kép jelenti a szerencsét a szerelmi élet területén. A halak utalnak anyagi dolgokra, itt lesz bevétel, nyeremény. A halak jelentik a belső értékeket is, hogy te értékes vagy számára, és ő szeret téged. Ha te egy hölgy vagy, akkor tekints a tükörbe, légy elégedett magaddal, a külsőddel, a hozzáállásoddal. Azt is jelentheti a tükör, hogy most tükröződik számodra valami, hogy te értékes vagy, megkapod a szeretetet, mások kedvelnek téged, jelenti a szerencsét, a párkapcsolatot illetően is, és itt meg lesz a megbecsülés, hiszen te értékes vagy számára. Ezt tükrözi számodra az élet, fogadd el ezt, hiszen bele kell pillantani ebbe a tükörbe, vedd észre azt, hogy ő szeret, értékes vagy számára, és hogy mások is kedvelnek téged. Ez volt a hétvégi jóslás. Kívánok egy szép napot, szeretettel, Dendera!